A szobámban számtalan LEGO szett van kiállítva, viszont a régebbi LEGO szettjeim, amiket még kisgyerek koromban kaptam, azok egy nagy dobozban végezték szétszedve a többi között. De most ezek a szettek újra elő lesznek véve, ugyanis a mai videóban kisebb, sőt akár valamivel nagyobb régi LEGO szetteket rakok össze. Nos, arra gondoltam, hogy összesen 11 darab ilyen régebbi LEGO szettnek az alkatrészeit keresem meg, és rakom is össze őket. Na most ezek a szettek között lesz Bionicle, Verdák, Nexonites és még egyéb más téma is. Előttem amúgy itt láthatjátok is az összerakókat a szettekhez, egy kivételével, ugyanis a Ninjago szettnek az összerakóját nem találtam meg, de szerencsére, mivel online fönt van, így nem lesz azzal se probléma. Ja, és majdnem elfelejtettem. Ez a doboz, ami szerintem eléggé sokunknak van otthon, nem maradhat ki a videóból, ugyanis az összes szettnek az alkatrésze ebben a dobozban van benne. Úgyhogy szerintem vágjunk is hozzá az alkatrészkeresésnek. Na, hát így több nap elteltével és eléggé sok idő belefektetésével sikerült megtaláljam mind a 11 szettnek az alkatrészeit. Úgyhogy igazából már csak a szettek összerakása maradt hátra. Az első régebbi szett, amit összerakok, ez a 2015-ös jégvédelmezője Bionicle szett. Ez a 68 darab alkatrészből álló szett a második generációs Bionicle-höz tartozik. Az összerakó eleje egy nagyon király kis képregény szegmenssel van ellátva, és ez nem csoda, mivel a Bionicle-nek saját képregény sorozata is volt. A szett tartalmazza ezt a szürke koponyapókot, ami a téma története szerint ráugrik a karakterek arcára és átveszi a teste felett az irányítást. Ez abból a szempontból is bebizonyosodik, hogy a szettnél ki lehet cserélni erre a pókra a figura fejét. A szettben még maga a jégvédelmezője is megtalálható, egy saját fűrészes fegyverrel és egy 6 lövető golyószóróval, sőt egy eléggé kidolgozott maszkkal rendelkezik, amit be is lehet pattintani. Ha már az előbb a jégvédelmezőjéről volt szó, akkor az sem maradhat ki, akit ő védelmez. A következő régebbi szett ugyanis ez az új cím 2015-ös Kopaka, a jégura. Ez a szett is a második generációs Bionicle-ből származik, és 97 darab alkatrésszel rendelkezik. A szetthez jár itt is egy szürke koponyapók és egy szent aranymaszk, amiért lényegében a harc folyik. A szettben Kopaka egy egészen kidolgozott páncélt kapott, ami néhol nyomtatott, néhol matricázott, ki lehet cserélni a fejét, és egy lándzsa pajzs fegyverzete van. Emellett Kopaka hátán ezt forgatva lehet a jobb kezét mozgatni, sőt a pajzsát át lehet alakítani egy sílécé is. Egy kis extraként amúgy a jég védelmezőjét és Kopakát még össze is lehet kombózni, ami egy nagyon király megerősített jéghőst ad. LEGO szett kombinálós funkció révén itt van a 2014-es Mixels Torch szett. Torch a Mixels téma második szériájából származik, és 48 darab alkatrészből áll. A Mixels amúgy a LEGO és a Cartoon Network közös sorozata volt, rövidebb animációkból állt, ezek a Nixelek voltak az ellenfelek, és arra tanította a nézőket, hogy merjenek nagyot álmodni. Én őszintén kiskoromban imádtam ezt a sorozatot. Visszatérve a szettre, önmagában a karakter jó, és egészen hasonlít az animációs kinézetére, de a legjobb része mégis az, hogy más szettekkel össze lehet kombózni. Ahogy az animációban, itt is lehet mixelni, maxolni és mörpölni ezeket a karaktereket. A sok kombózás után térjünk át a 2014-es legendás vadoroszlán Legends of Shima szettre, ami 121 darab alkatrészből áll. Magáról a témáról egy rövidebb és egészen sikeres sorozat készült, emellett a Speed Wars játékeleme is eléggé híres volt. Én őszintén a sorozatot annyira nem néztem, viszont a Speed Wars-os mobil játékával sokat játszottam. A szettre visszatérve, ehhez már egy minifigura is jár, méghozzá Laval, aki egy Chi mellpáncélt visel és egy Chi kardot, meg egy Chi pajzsot fog a kezében. A megépítető oroszlán, bár jól néz ki, az én esetemben a matricák néhol kicsit elengedtek, mindemellett a szetthez sajnos pár alkatrészt nem találtam meg. Ettől függetlenül az oroszlán nagyon jól lehet pózolni a golyós csatlakozások miatt. Ha már utóbbi időkben kijött egy Villám McQueen szett, akkor itt van a 2012-es jó barátja, méghozzá Matuka egy kék álcában.
A szettnek 52 darab alkatrésze van, és a szerintem egyik legjobb Verdák részben, méghozzá a Verdák 2-ben megjelent titkos ügynök matukát jeleníti meg. A szett egy matricával sem rendelkezik, hanem nyomtatottak az alkatrészek, sőt, még a hátulján lévő vontató horgot is lehet mozgatni. Kicsit tovább gurulva ezen a Verdák 2 témán, itt van az új cint 2012-es Flynn McCambridge. Összesen 52 darab alkatrészből áll, és szerintem ő volt a film egyik legjobb karaktere. Mivel Flynn egy brit titkos szolgálat mesterkémje, így egy pár felszerelése is rendelkezik. Van nála egy Tommy gun, egy rakéta, egy radar, sőt a jobb célzás érdekében még egy kijelző is van előtte. Emellett ő is el van látva egy pár menő nyomtatással. Most egy kicsit áttérve a lovagok világára, itt van a 2017-es Clay harci öltözéke a Nexo Ice-ból, ami 79 darab alkatrészből áll. A Nexo Ice egy saját sorozattal is rendelkezett, ami nekem a kedvencem volt, sőt, még egy mobiljátéka is volt a témának, amiben be lehetett ezeket a kis erőpajzsokat szkennelni, hogy extra erőhöz jusson a játékos. Ez a harci öltözék a sorozat harmadik évadja alapján készült el. A szett tartalmaz egy Clay Morrington minifigurát egy egyedi harci öltözettel. Clay harci öltözéke nagyon jól pózolható a golyós csatlakozók miatt, emellett rendelkezik egy karddal és egy pajzsal, amibe az 5 szetthez járó erőpajzsokból 3-at fel is lehet rátenni. Ezt a szettet amúgy még más Nexo Ice szettekkel is lehet kombózni. Következőnek itt egy sokkal komolyabb és látványosabb Nexo Ice szett, méghozzá a 2016-os Lance mechanikus robotlova, ami 237 darab alkatrészes. A szetthez tartozik 3 darab minifigura. Lance Richmond egy kidolgozott páncéllal, egy lándzsával és egy pajzsal, Lance hűséges robot apródja, egy dárdával, és egy sötét dandár, akinek a lábát sajnos nem találtam meg, de van nyíl és így is nálam. Bár a mechanikus lónak 2 alkatrészét nem sikerült megtaláljam, a szett egyszerűen fantasztikus. Lényegében egy 2-1-ben funkcióval van ellátva, ugyanis vagy egy robogóvá, vagy egy csatalóvá lehet átalakítani. A ló oldalára oda lehet tenni Lance pajzsát, sőt, még a lándzsájának is van egy hely. Mindemellett a jármű oldalán még az apródjának is van egy külön hely, ahonnét lövedékeket tud kilőni. Kicsit áttérve az űrvilágába, jöjjön a 2012-es X-szárnyú és Yavin 4-es Star Wars szett. Ez a 84 darab alkatrészből álló szett a bolygó széria második hullámából származik. Ehhez a bolygóhoz azért járt egy X-szárnyú, mivel a Star Wars 4. részében innen indultak el az X-szárnyúak, hogy megsemmisítsék az első halálcsillagot. A szetthez jár egy X-szárnyú pilóta, alapnyomtatásokkal és egy fegyverrel. Jár egy kisebb X-szárnyú űrhajó és a Yavin 4-es bolygó, amit még fel is lehet akasztani. Ez amúgy egy nagyon jó display set, mivel még egy kis talp is jár hozzá. Következőnek itt van egy újabb Star Wars set, méghozzá a 2013-as A-szárnyú csillagvadász. Ez a 177 darab alkatrészes űrhajó a 6. rész fő tényezője volt a második halálcsillag felrobbantásában. A sethez 3 darab minifigura jár. Akbar admirális egy nagyon jó fejjel és egy bögrével, A-szárnyú pilóta egy menő pilóta nyomtatással és villáskulccsal, és Han Solo az Endor álruhában egy fegyverrel a kezében. Habár a pilóta fülkéből egy alkatrész nincs meg, főleg mivel eltört, maga az űrhajó egészen jól néz ki. Felnyitható pilótafülkével és kilőhető rakétákkal rendelkezik, emellett a hátsó hajtómű részét még ki is lehet húzni. Az alkatrészeken található még egy pár matrica is. Utolsóként itt van a 2012-es Kai pengés motorja Ninjago set. A set 188 alkatrészből áll, és a kígyó éve hullámából van. A sethez 2 darab minifigura van, viszont nekem a Ratla minifigura eltűnt, de egy kicsit kopott a sárlapotban, a ZX páncélos Kai megvan az ő 2 katonájával együtt. A motor a nevéhez híven sok pengével van ellátva, emellett matricák is vannak néhány alkatrészen, amik nekem néhol lazán vannak felrakva. A motor speciális funkcióval is rendelkezik, ugyanis egy gombnyomással kinyitható a motor egyfajta támadó módba.
És akkor így össze is lett rakva mind a 11 darab régebbi Lego szett. Viszont nekem ennél több régebbi szettem is van, úgyhogy ha szeretnétek azokat is látni egy későbbi videóban, akkor ezt egy lájkkal és egy feliratkozással jelezzétek felém. És persze építsetek, alkossatok, és legyen további szép napotok, a viszontlátásra!